És a következő beszélgetés az kategória nyertesekkel fog elhangzani, mégpedig a Future Proof kategóriának a tavalyi nyertesével, ember és technológia központú jövő álló szervezet témakörében. A beszélgetésben String Gábor, a Microsoft Magyarország ügyféligazgatója pénzügyi szektorban fog részt venni, illetve Popovics László, az OTP Bank elosztott rendszerek fejlesztési igazgatóságának a vezetője. Ugye maga a Future Proof Organization cím a jövő szervezeteit vizsgálja, ahol a technológia és az ember kooperációja teszi igazán sikeressé a szervezetet, és ennek a szellemében a digitális transformációt egyaránt kezelik a technológia, szervezeti működési keretek, üzleti modellek, adatalapú döntéshozás és készségek fejlesztése kapcsán. Erről szól a kategória, és erről fog beszélgetni László és Gábor, akikről már egy-egy mondatot mondtam, amíg még éppen előkerültetek itt, úgyhogy azt hiszem, hogy tiétek a szó, és nagyon jó beszélgetést kívánok, én majd visszatérek. Köszönjük szépen! Köszönjük szépen, jó reggelt kívánok a hallgatóknak is, és a résztvevőknek. Köszönjük szépen a felvezetést. Nagyon örülünk egyébként mindketten beszélgetőtársammal együtt azért, hogy részt vettünk ezen a mai rendezvényen, hogy a HR szakmai szempontból meg tudunk nézni egy kívülről informatikai szakmainak tűnő szervezetet és a hátterét, és szerintem ez nagyon szépen rámutat arra, hogy a mindennapokban ma már a digitalizáció és a nagyvállalatoknak a működése és a szervezeteknek a dinamikája, változása nem különálló aktorok, tényezők, hanem egymást kölcsönösen meghatározzák és nagyon erősen befolyásolják. Egy nagyon szép példát hoztunk ma ide a hallgatóság elé. Ennek az apropója ugye egy tavaly átadott díj, amit a Lászlóik csapata és szervezeti egysége nyert meg, ami egy elég speciális szervezeti működésre és ennek a részlegnek a sikereire alapozott, és így ezzel kapcsolatban szeretném egyébként az első kérdésként föltenni azt, hogy mivel foglalkoztok, mi a missziója, mi a célja ennek a szervezetnek, miért különleges, és mi lehetett az oka annak, hogy ezt a díjat elhoztátok. Köszönöm szépen, üdvözlök én is mindenkit. A szervezet kialakítása során ugye egy érdekes kihívással találkoztunk 2018-ban, hogy nagyon nehezen mentek át a megújulást célzó fejlesztések. És menedzsmenttől kaptunk egy felhatalmazást, hogy zöldmezősen hozzunk létre egy új szervezeti egységet, ahol megvolt az a lehetőségünk, hogy gyakorlatilag nulláról mi találjuk ki a teljes szervezeti kultúrát és működést. Én azt gondolom, hogy ez rengeteget segít a szervezetnek abban, hogy megértse azt, hogy mivel tud többet egy ilyen szervezet, mint a miénk is adott esetben. Ami egy érdekesség volt, hogy magába a filozófiájába a szervezetnél az Ikigai és a Growth Mindset szemléletmódot próbáltuk ötvözni, amire ugye Gáborral volt egy érdekes múltbeli kapcsolatunk. Az ő konferenciájukon vettem részt még külföldön, a Growth Mindsetről, és felismertem ennek jelentőségét. Ugye ezáltal próbáltam a szervezetet is olyan módon kialakítani, hogy a változásokat ne ellenálljon, hanem próbálja minél inkább befogadni, minél hamarabb úgymond tudjuk alkalmazni a jövőbeni technológiákat. Ami egy érdekes tapasztalat, hogy annak ellenére, hogy a területemen csak IT szakemberek dolgoznak, felismertük azt a problémát, hogy a szakmai munkát azt önmaguktól meg tudják tanulni, ugye pont a Growth Mindset segítségével, viszont az emberi fejlődéshez nagyon sokat lehet nekik segíteni. És épp ezért rengeteg önismereti és személyiségfejlesztési tréninget tartunk házon belül, ami szerintem megint egy különlegesség, hogy ezt mint vezetők tartjuk, és ezáltal a kollégáink számára sokkal hitelesebben tudjuk előadni. Ugye ezek azért is fontosak, mert nem csak a magánéletben, meg a szakmai életben lévő problémákkal találkoznak, és ezáltal azt gondolom, hogy sokkal inkább meg tudják oldani azokat a problémákat, amik esetlegesen előkerülnek náluk. Ugye amit tapasztaltunk ezek alapján, hogy házon belül is sokkal kevesebb konfliktus van az emberek között, illetve a területünkön kívül lévő másik területekkel való együttműködés során is sokkal kevesebb konfliktussal találkozunk. Ugye, ami egy érdekesség a működésünk kapcsán, hogy ami gyakorlatot kialakítottunk, egyre többen érdeklődnek iránta,
Tehát tartottunk már workshopot egy telekommunikációs cégnek, illetve egy másik pénzintézetnek is itt van. Mi szerintem megint egy különlegesség, hogy ezt a tudást nem csak házon belül építjük fel, hanem meg is osztjuk. Hogyan éltétek meg ezt az időszakot, az elmúlt fél-egy évet egyébként? Hogy vészeltétek át? Milyen tapasztalatok voltak? Ez egy nagyon érdekes időszak volt, mert én azt gondolom, hogy ami egy érdekes iránymutató lehet így a szervezet fejlesztésében, ez pontosan Abraham Maslownak a szükségletek fejlődése. És ugye ezen a skálán én néztem, hogy milyen szintig jutottunk el a kollégákkal. Ugye a pandémiát megelőzőleg már az esztétikai részre tudtunk koncentrálni, egy fejlettebb szint ebben a piramisban, hogy a kollégák valami maradandót alkossanak. És amit tapasztaltam, hogy ezáltal, hogy rengeteg kommunikáció van arról, hogy veszélyben vannak, félelem van, visszaestek a második szintre, ahol a fizikai biztonságot kezdték el keresni. Ugye azért is érdekes volt ez, mert gyakorlatilag most innen újra kell építeni ezt a biztonságot. Ugye a következő szint lenne a szükségletek piramisában a valahova való tartozás. És ugye ez a félelem, hogy visszajöjjenek dolgozni, ez pontosan ezt gátolja. És én azt gondolom, hogy ezen minden vezetőnek rengeteget kell dolgozni, hogy újra a közösségnek értéke legyen, és a kollégák kimozduljanak az otthoni komfortzónájukból, és visszajöjjenek a vállalathoz dolgozni, élvezzék azokat a pillanatokat, amit megélnek egymással. Ez azt gondolom, hogy mindenhol egy nagyon komoly probléma, mert azáltal, hogy elidegenednek így egymástól, sokkal nehezebb megtartani is a kollégákat. Sok esetben, ha kapnak egy jobb pénzügyi ajánlatot, sokkal könnyebben elfogadják, mint a pandémiát megelőzőleg. Ugye, talán a hallgatókat érdekli azért a résztvevőket, hogy ez egy mekkora szervezet egyébként. Az OTP egy óriási nagy vállalat, rengeteg területe van, tradíciója, szervezeti kultúrája, hogy illeszkedtetek be, mi az, ami új volt, mi az, ami forradalmi volt, milyen tapasztalatok voltak ebbe az egészbe, és egyébként is ez egy valószínűleg még működő, élő, változó dolog. Ugye egy 2018-at említettél, akkor ez egy alig 2 éves szervezeti egység, szóval hogy éltétek ezt meg? Viszonylag gyorsan nőttünk. Ugye ez is mutatja, hogy maga a kultúra milyen szinten tud vonzóvá tenni egy munkahelyet. Közel 100 embert vettünk föl az első évben. Az, ami szerintem az itthoni informatikai piacon egy hatalmas szám. Ugye ehhez tartozik, hogy az idei évben tovább bővülünk, tehát ilyen szinten a szervezet is elismerte a sikereinket. Az idejében közel 40 embert fogunk felvenni. És a továbbiakban, ugye, ahogy nőnek az igények, valószínűleg még bővül a szervezet. Ugye itt nagyon sok kihívást kellett legyőzni és megoldani. Én úgy tudom, hogy a nemzetközi piacról is hoztatok szakembereket, illetve kinyújtatok mindenképpen speciális tudás és az igények miatt. Hogy sikerült ezt megoldani? Meg egyáltalán a branding kérdése, hogy vagytok a munkavállalók forgási sebessége, meg egyáltalán lojalitása, amit így 2 év alatt lehet mondani, milyen tapasztalatok vannak? Én azt gondolom, hogy ez egy nagyon vonzó lehetőség volt, hogy akit megkerestünk jelölteket, őnekik felajánlottuk azt, hogy jöjjenek el hozzánk, és próbálják ki, hogy milyen itt dolgozni ebbe a közösségbe. És gyakorlatilag azután, hogy itt egy ilyen próbaidőt úgymond eltöltöttek minden kötelezettség nélkül, azáltal kaptak egy olyan képet magáról a szervezetről, hogy teljesen más maga a működési filozófiája, mint amit megszoktak idáig. És azáltal utána már nem nagyon kellett őket győzködni, hogy ide jöjjenek dolgozni. De számunkra azért is fontos, hogy ezeket a magas képesítésű technológiai szakembereket sikerült behúzni. Az itthoni kollégák számára is az egy hatalmas lehetőség, hogy nagyon komoly szakemberektől tanulhatnak. Én azt gondolom, hogy ahogy egyre fiatalabb generációt kell bevonzani, számukra egyre inkább fontos lesz az, hogy legyen egy olyan példamodell, akitől tudnak tanulni, és tényleg ezt sajátíthatnak el, ami nemhogy Magyarországon, de európai viszonylatban is egyedi. Tehát ha jól értem és össze akarom foglalni, akkor ennek a nagyon gyors, nagyon sikeres építkezésnek a lényege és a kulcsa az valahol ott kereshető, hogy ennek a területnek a vállalaton belüli missziója és feladata
és azok a rendszerek, amiket egyébként, termékek, amiket előállít ez a szervezet, azok összhangban vannak a szervezetnek az arculatával, az identitásával és ezzel a fajta működési rendszerével, és valahogy így ez, ahogy harmóniába került, így meg is találtátok azt a hatalmas nagy szakemberállományt, egyrészt be tudtátok vonzani és meg tudtátok tartani, és ha jól tudom, sikeresen le is szállítottak. Szóval ez egyfajta visszaigazolás lehet, hogy lehet innoválni ilyen szempontból is, szervezetfejlesztési oldalon is, nyilván kockázatokkal jár, de megtérül, és az látszódik, hogy sikere végig lehet vinni egy ilyen környezetben is. Igen, ez egy nagyon érdekes dolog, mert van egy konvi törvénye nevezetű szabályrendszer, ami ugye arról szól, hogy amilyen a szervezet, olyan informatikai rendszereket alkot, illetve amilyen informatikai rendszert vezetünk be, az visszahat a szervezetre is. Ugye ezáltal mi ugye elosztott rendszerként működünk, szervezeti működésünk is elosztott, ilyen egypontos hiba lehetőségektől mentes. Tehát nincs olyan, hogy mondjuk egy kolléga kiesik, és akkor az a feladat leesne a földre. Éppen ezért én azt gondolom, hogy nagyon hatékony maga a működés. Ugye nagyon magas felhatalmazást kaptak a kollégák is. Arról nem nagyon beszéltünk, de például a felvétel során is nem én vezetőként döntöm el, hogy kit veszünk föl, bízzuk ezt a döntést. Döntsék el, hogy napi 8 órában jelöltel tudnak-e együtt dolgozni, illetve a jelölt is döntse el, hogy ezekkel a kollégákkal szeretne együttműködni. Ha működik a kémia, akkor utána nekünk már csak a papírmunkát kell elvégezni. De ugye ez egy nagyon erős kontroll is a dolgozók esetében, tehát nem mindenféle méréssel bizonyítani azt, hogy a kolléga elvégzi a munkáját, hanem csapaton belül, hogy egymás milyen munkát végeznek, és hogyan oszlanak meg a feladatok egymás között. És ezáltal, hogyha valaki éppen lazsál, vagy nem akarja oda tenni magát, a csapat fogja jelezni, hogy nem akar ezzel a kollégával a továbbiakban együttműködni. Akik ugye nagyobb részt a szervezeti egységünkből távoztak, azok majdnem minden esetben ilyen okból távoztak. Vagy kulturálisan nem illeszkedtek, vagy a technológiát nem tudták elsajátítani, mert egyszerűen mentálisan nem illeszkedtek ehhez a fejlesztési módhoz, és ezáltal én azt gondolom, hogy kialakult egy nagyon-nagyon stabil közeg, ami most már úgy, ahogy kell, működik. Ez a fajta modell egyébként azt gondolod, hogy informatikai szolgáltatások és fejlesztési területekre érvényes szervezeti modell, vagy ez abszolút generális és kiterjeszthető, tehát a tapasztalatok átvehetőek. Egyszerűen azt a munkaerő közeget meg állományt kell megtalálni, aki ezt a fajta felelősséget azt megérti és át tudja venni. Igen, itt a felelősség egy nagyon érdekes dolog, mert egyik részről ugye mindenhol van, hogy fel kell hatalmazni a kollégát, de a kollégák legtöbb esetben ezzel nem akarnak. Tehát ők azt szeretik, hogyha kikérdezik tőlük, hogy a házi feladatot megcsinálták-e. Ez is egyfajta felnőtté válási folyamat. Én azt gondolom, hogy ha valaki kap egy felelősségteljes feladatot, akkor azt neki kell elvégezni. És ezáltal nagyon komoly feladatra tudok bízni, és épp ezért én vezetőként például tudok a stratégiai fókuszokra koncentrálni, nem kell a napi operatív feladatok szintjéig lemenjek. És mégis jönnek az eredmények, amit a vállalat elvár. Mire vagytok nagyon büszkék egyébként? A fejlesztés, amit én azt gondolom, hogy az is egy olyan témakör, amire nagyon büszkék lehetünk. Ugye az elmúlt egy évben, ami rendszert fejlesztettünk, 0 perc volt a tervezett és a nem tervezett leállás. Én azt gondolom, hogy ez a bankpiacon egy eléggé egyedi dolog. Majdnem minden vállalatnál azért lehet látni, hogy vannak karban. Ezt az általunk fejlesztett rendszerekkel sikerült kiküszöbölni. Ugye ahogy megyünk a 7x24-es ügyfélkiszolgálás irányába, én azt gondolom, hogy egyre nagyobb fókusza lesz a megoldásoknak. Mit gondolsz, mit hoz a jövő egyébként? Jövő egyébként egy nagyon érdekes dolog. Én pont az utóbbi időszakban rengeteget foglalkoztam a mesterséges intelligenciával. És ugye ami igazán felütötte a szememet, láttam a World Economic-nak egy előrejelzését, hogy 2000 az emberek 50%-ának kell újra képeznie magát. Ugye ebben hatalmas szerepe lesz a mesterséges intelligenciának. Én ezt úgy apostrofálom, mint annó az internet. Tehát aki elkezdte használni az internetet, az nagyságrenddel nagyobb produktivitást tudott megalkotni, mint azok, akik nem használták. Ugyanez lesz a mesterséges intelligenciával is, és egy teljesen más szemléletmód és tudáskészlet kell hozzá,
ami az én azt gondolom, hogy felelős vezetőként idejekorán ezt fel kell ismerni, és a kollégák számára megadni az összes olyan eszközt, amivel ezt meg tudják valósítani. Illetve a másik, ami szerintem egy nagyon fontos, rengeteg problémát okoz a fluktuáció egy vállalatban. Tehát mire a kolléga helyére találsz valaki, betanítod, produktívá válik, mint az a kolléga, aki adott esetben elmegy, sokkal célra vezetőbb, hogyha a kollégákat, és ha az igény változik, amit le kell szállítsanak, akkor ahhoz megadjuk a tudást és a fejlesztési lehetőséget. Ugye épp ezért kezdtünk el ezzel a mesterséges intelligencia vonallal is foglalkozni, illetve a másik, amire nagyon büszke is vagyok így a jövőalkotás kapcsán, hogy egyre fontosabb, én azt gondolom, hogy a kolléga jól érezze magát a munkahelyén. Ugye ebben sokkal szerepet játszik a fizikai egészség is, amire ugye most rávilágított a pandémia is, illetve én azt gondolom, hogy pénzügyi szektorban való munkáltatóként kifejezetten fontos a financial well-being, ami által ugye a kollégáknak adunk egy pénzügyi tudatosságot, ami által a saját pénzügyi hátterüket tudják rendezni, és a jövőben akár teljes mértékben szabaddá tudnak válni. Akár a nyugdíjas éveikre, ők már tényleg úgy mernek nyugdíjas korba, hogy nincsenek pénzügyi problémáink. És ezt is azt gondolom, hogy idejekorán el kell kezdeni, és nagyon fontos, hogy tudatosítsuk a kollégákban. Pontosan azért, mivel a pénzügyi szektorban dolgozunk, ezért nagyon sok lehetőségünk is van erre, hogy ezt a tudást átadjuk. Talán a HR szakmának ebből az üzenet meg a tapasztalat az lehet, hogy ne féljünk a mesterséges intelligenciától, sőt, menjünk elébe és értsük meg, hogy helyettesíti, vagy nem, ez nagyon rossz szó, hogy egészíti ki egyébként, hogy segíti fejleszteni a szervezeteket. Igen, én is azt mondom, hogy fejlesztik. Ennek a transzparenciája, meg az egésznek a tudatos oktatása egy szervezetbe, hogy elfogadják, amikor ez érkezik, akkor majd előkészített módon fog történni. És ez nem elsajátítják. Én azt gondolom, hogy sokkal erősebben fognak tudni reagálni a piaci változásokra. Ugye szinte minden szektort érinteni fog, úgyhogy éppen ezért érdemes rá készülni. Nagyon szépen köszönöm. Tovább tudnánk ezt a témát folytatni, de azt hiszem, hogy sikerült megvillantani itt a HR szakmának és a digitalizációnak az összefüggéseit, és köszönöm szépen, Laci, akkor ezt a betekintést. És akkor nagyon köszönöm a beszélgetést, és tőletek elbúcsúzom.